Az omlásnál A síneket már szinte teljesen lepi a víz, mire feldereng az alakút végén a hajnaliköt szürkéje. Messze felér a víz az enyhén lejtő pályán, hiába az utóbbi évek legkitartóbb a szája. Igaz, esős időben itt már búvárkodhatna. Feje fölött a kenut tartja, hátán az evező és egy táska. A talpfák közé a darált kőre igyekszik lépni ahol kevésbé csúszik, noha ott mélyebb kicsivel. Lassan, de halad. Az alagút végéhez közeledve mélyül a víz. Már egyre bizonytalanabbul lép a nyálkás köveken, de még nem elég mély a kenuzáshoz. A vízre teszi mégis bele a táskát, és egy zsineggel vonja maga utána, hogy gázol a nyomvonalon. Omlás volt, de lehet robbantottak. Megcsúszott a hegy, elzárta a patak folyását, a másik alagút beszakadt, és a szigorú magaslatok között felgyűlt a víz. Magára maradt a táj az omlás után, besűrűsödött, bezárkózott a völgy. Jóval térden felül gázol már, mozdulatait olykor olajfolt színezi a fodrokon. A talpfákból vagy egy közeli sinkenőből szivároghat még ennyi év után is félretolja a táskát, hajlítja a térdét, helyezkedik, az evezővel segít, és már be is ült a kenuba. Előreveszi az evezőt, és kimérten indul. Rövidesen kiér az alagútból. Odakinn alig látni a köttől, de már egészen világos van. Valahol a magaslatokon messze túl, talán a nap is süt, viszont a tóról most nincs meg az ég, Nincsenek meg a hegytetők sem, csak az egyenletes fehérségű lató sötétjén. Most, hogy a szokottnál sokkal alacsonyabb a víz szintje, bő méternyire állnak ki az egykori fákból megmaradt csonkok. Egyiken másikon hosszabban időzik a tekintete, aztán tovább, előre. Egyedi mindegyik, de egyforma az összes. A csonkok hiánya rajzolja az alámerült nyomvonalat. Elől a néma víz két oldalt a sötétlő csonkok körbe a köd, Embernyi lehet alatta a víz, a töltéstől messzebb, sokkal mélyebb. Lassan siklik, az evezővel inkább csak az irányt tartja. Nem áll, de nem is siet. Ott van. Majdnem egyenesen előre. Már kivehető. Mikor magasabb a víz, ahogy a csonkokat is teljesen ellepi. Most viszont ott van, látszik, mozdulatlan, és sötét, és nagy, Viseltesen hallgat, dermetten és temetetlenül. Az egész vonat. Ugyanott, ahol az omláskor lefékezett, megállt és megrekedt. Oszlik a köd, változik az idő. Fordítja a kenut oldalvást, kerül ki a csonkok közé, hogy ne csak a végét, hanem beláthassa a teljes szerelvényt, a mozdonytól az utolsó vagonig. Festék már csak nyomokban, rosda mindenütt, mégis. Talán még vagy két emberöltő, vagy annál is több, mire berogyik a fémszerkezet. Kinyújtott karral fékezi magát csonkról csonkra, egyik másikból kihasadnak darabkák, a sokadiknál sikerül megállnia. Ez a mozdony valamikor több ezer tonnát húzott, a vagonok meg ki tudja, hol bejárták. És ezek a szigorú magaslatok hányszor visszhangozták a kerekek zakatolását és a mozdonyok kürtjét. Esőcseppet mázol el az orrán. Jó lesz nem húzni tovább a kelleténél, el ne záruljon az alagút. A mozdony mögötti vagonhoz evez, kiköti a kenut. Mély levegőt vesz, táska, és kiszáll az alá merült acélra. Fennebb száraz is, meg nem is, nyákás is, meg nem is, derékig a vízben, amíg feljebb nem mászik a lépcsőn. Benne a vagonban szétnéz, gázol, számolja az illesztéseket. Az egyiknél megáll, rámutat a burkoló lemezre, gondolatban még egyszer végig számolja a folyosót. Nyomkodni kezdi a lemezt, kopogtatja, lássa, megadja-e magát önként. Ronyba csavar ököllel odasújt, aztán még néhányszor, míg megreped, aztán kifeszíti a lemezt a helyéről. Egy jó szigetelt csomagot emel ki mögüle. Épp tűnik, Be a táskába. Zuhog, mire visszaül a kenuba ellát az alagút szájáig eléggé messze van, még ha le is vág egy-két kanyart, és a csonkok között tevez is. Nem vesztegetheti az időt, könyörtelenül esik, és a hegyoldalon zúdul lefelé a rengeteg víz. Az alagút szájánál lehúzza a fejét, az evező helyett a kezével a mennyezeten talál fogást, és tolja magát előre. Kezd visszaállni a megszokott vízszint, egyre emelkedik, ahogy halad az alagútban. Mögötte már biztosan mindkét alagút száját az egykori fák csonkjait is, meg az egész szerelvényt mélyen eltemette a tó sötét vize.